Hello, Guy. It's great to see you again. And is there anything before we start off with the fixed questions that you would like to share that's alive in you, or how you've been since we last talked? We just had 20 centimeters of snow last night. That's very actual. This is very current. This is what's going on now. I had to shovel snow this morning, which is very early. Kérdeztem, hogy van-e valami, ami történt, ami új benne, ami él még egyelőre benne, és mondta, hogy hát tegnap ilyen 20 centi hó hullott, úgyhogy ez nagyon aktuális, mert hogy havat kellett lapátolni. It is quite unusual at this time of the year. Azt mondja, ilyen korán még ez szokatlan, hogy ennyi hó essen ilyen korán az évben. But that's fine. Ez rendben van. Everything is different nowadays. We have to adapt very fast. Mostanában minden változik, és nagyon gyorsan kell alkalmazkodjunk. And that's another example of it we had this morning. És ez egy újabb formában így nyilvánult meg ma reggel. That's it. Ennyi. Köszönöm. That's perfect. Thank you very much. We don't, or at least I personally can't really imagine 20 centimeters of snow altogether, yet alone in this early of the year. It's very rare that we get that. It is here too. Mondtam, hogy nagyon ritkán esik itt 20 centi hó összesen, nem hogy egyszerre egyeszek, hogy ezt nehezen kapjuk el. So the first question actually relates to, or similarly relates to what you asked or said, is that do you share Madó's vision about a coming cataclysm or end that is approaching? Well, I would start with saying that it is not a vision per se. Az első kérdésem az volt, hogy osztja-e Madó látomását arról, hogy egy kataklizma vagy átalakulás jön el. És azt válaszolta, hogy ez nem egy vízió. In a way, it is, how would I say, we have to split what's going on right now. We have to make a differentiation between different aspects of what's going on. Különbözőséget kell tegyünk a között, ami most történik, és el kell tudjunk különíteni dolgokat. I would just like to start with a broad view. Always go on the top of the roof and have a broad view of the situation. Kezdjük egy széles áttekintéssel. Mindig mászunk föl a háztetőre, és szemléljük meg a tájat széltében. We are coming to an end. Humanity is coming to an end. Közeledünk a vég felé. Az emberiség közeledik a vég felé. And humanity is a transition between animality and identity. Az emberiség egy átmenet az állatiasság és az idesszaság között. We had to go through this transition period, and it is now coming to an end. Át kell menjünk ezen az átmeneti időszakon, és ennek az átmenetnek lassan vége lesz. And that is reality. És ez a valóság. Now, how is it going to manifest is the question. A kérdés, hogy ez hogyan fog megtestesülni. Well, all the systems are collapsing one after the other. Minden rendszer összeomlik, egyik a másik után. Starting with one that's obvious, which is the financial system. Kezdjük a legnyilvánvalóbbal, ez a pénzügyi rendszer. Political system, just look at the puppets that are running for presidential election in the US. A politikai rendszer, csak nézzük meg azokat a bábakat, akik most az elnökválasztáson indultak Amerikában. Educational system. Oktatási rendszer. And all of them, family. The family is just falling apart. A családi rendszer, maga a család is kezd szétesni. And that is normal. That is what's happening, really happening right now. Ez normális. Ez teljesen normális, hogy valójában ez történik most. And now, are there going to be cataclysms? Lesz-e kataklizma? I don't know. Nem tudom. But I know something. I know of one thing. I am sure of one thing. De egy dologban viszont nagyon is biztos vagyok. I am the creatrix.
én vagyok a teremtő, I create the falling apart of all those systems, én teremtem meg minden ilyen rendszer szétesését. and I will create cataclysms if I need them. És ha szükségem van rá, akkor fogok teremteni kataklizmákat is. What do I mean when I say if I need them? Mit értek az alatt, hogy ha szükségem van rájuk? What is going on right now is a transformation of consciousness. Most a tudatosság átalakulása zajlik. We're not talking about just an evolution of consciousness. We're talking about a transformation. Most nem csak a tudatosság evolúciójáról beszélünk, hanem a tudatosság transformációjáról. It's like the caterpillar. Caterpillar transforming into a butterfly. It is another. It becomes another being. Ez olyan, mint a hernyó. Amikor a hernyó pillangóvá válik, az egy másik lény. The technical, how would I call it, specialists try to make us believe that we are improving humanity. A technikai specialisták azt próbálják elhitetni velünk, hogy mi fejlesztjük az emberiséget. And they call it transhumanism. És ezt hívják transhumanizmusnak. But that is the caterpillar becoming a better caterpillar. De itt csupán arról van szó, hogy a hernyóból egy jobb hernyót csinálunk. That is still the old world of illusion. Ez még mindig az illúzió régi világa. We're creating a new world. Mi egy új világot hozunk létre. A world of reality. A valóság világát. Reality of who we are. Annak a valóságát, akik mi valójában vagyunk. Who we truly are. Akik mi valójában vagyunk. We're not caterpillars, we are butterflies. Mi nem hernyók vagyunk, mi pillangók vagyunk. So we're not human beings, we're eidetic beings. Tehát mi nem emberi lények vagyunk, mi idesszai lények vagyunk. And this transformation we're going through, és ez az átalakulás, amin most épp áthaladunk, is a transformation of consciousness. Itt a tudatosság alakul át. Becoming aware of who we really are. Hogy tudatossá váljunk arra, akik mi valójában vagyunk. And behaving as such. És hogy e szerint is viselkedjünk. So, coming back to the question. Visszatérve a kérdéshez. What is it that we will need to make this big leap? Mire lesz szükségünk ahhoz, hogy megtegyük ezt a nagy lépést? And if it goes, if we need as much as a cataclysm, cataclysms, we will create it. És hogyha ehhez szükségünk van kataklizmusra, akkor létre fogjuk hozni a kataklizmákat. Let's not forget, and that's very important, that we are not victims of the weather. We're not victims of climate. We are creatrix. Nagyon fontos, és ezt ne felejtsük el. Mi nem az időjárás áldozatai vagyunk. Mi nem a klíma áldozatai vagyunk. Mi annak a teremtői vagyunk. We will create a cataclysm if we need it. Ha szükségünk van rá, meg fogjuk teremteni a kataklizmát. Now, we live in a world of illusion which is dominated, ruled by financiers. Most egy olyan illúzió világban élünk, amit pénzügyi emberek irányítanak. Who want us to become and to remain in our old world of illusion which they control. Akik azt szeretnék, hogy a mi régi illúzió világunkban maradjunk, amit ők irányítanak.
And they may create artificial cataclysms. És ők teremthetnek mesterséges kataklizmákat. Man-made cataclysms. Ember alkotta kataklizmákat. And this could be same way as they create the financial collapse and the collapse of all the other systems. Ez lehet az, hogy összeomlasztják a pénzügyi rendszert, vagy az összes többi rendszert is. But this is their plan. This is what they do. De ez az, amit ők tesznek. We are not victims of their plan. We are creatrix of our plan. Mi nem az ő terveinek az áldozataik vagyunk, mi az saját tervünk teremtnői vagyunk. And what is our plan? És mi a tervünk? And the plan of humanity, whether we know it or don't know it, Az emberiség terve, akár tudjuk, akár nem, is to transform and become the real artistic being that we are. az az, hogy átalakuljon, és azzá az idesszai lényé válhassunk, akik valójában vagyunk. This is very nice to hear about, Ez nagyon fontos, nagyon jó érzés hallani, but let's not forget that it means dying, letting go of all the attachment we have to the old world of illusion. de ne felejtsük el, hogy ez azt is jelenti, hogy meg kell halljunk, el kell engedjük a régi világ, az illúzió világ iránti kötelékeinket. And this is what this is the restriction that we have, the resistance that we have to becoming who we really are. És ez az ellenállásunk van afelé, hogy azzá váljunk, akik valójában vagyunk. And the greater this resistance, the more ordeals we will need to let go of it. És minél nagyobb az ellenállásunk, annál nagyobb jelentőségű eseményekre lesz szükségünk, hogy elengedjük. And we will create it. Ezeket meg fogjuk teremteni. And the New World Order will create it. Ezt az új világrend is meg fogja teremteni. And the weather could, and the stars or whatever could also create it. Az időjárás, a csillagok, vagy bármi is meg tudja ezt teremteni. But all those false creators are us. We are the creators and the creatrixes. De mi vagyunk a teremtők és teremtnők. So there's no way being afraid. Fear will keep us into very low vibrations. A félelem nem út. A félelem nagyon alacsony rezgésben tart minket. And when I'm afraid, I see myself as a victim. Amikor félek, akkor áldozatnak látom magam. A victim of an external creator. What's going to happen to me? Egy külső teremtnő áldozataként, hogy mi fog velem történni. Let's switch our saying. Let's stop saying what's going to happen to me, but say what am I going to create? Változtassuk meg a szóhasználatunkat. Nem mondjuk azt, hogy mi fog velem történni, hanem mondjuk azt, hogy mit fogok én teremteni. Knowing that whatever I will create will be beneficial for my evolution of consciousness. Tudván, hogy bármi is történik, az hasznos lesz az én tudatosságbeni fejlődésem számára. And this is what I incarnated for. És ezért inkarnálódtam ide. Does it mean that I am going to talk about myself now, that I am not afraid of anything? No, I'm still afraid. Ez azt jelenti, hogy én személyesen, és itt most a saját nevemben beszélek, azt jelenti, hogy én nem félek semmitől? Nem, egyáltalán nem erről van szó. But when fear shows up, I make a stop. No, I am the creatrix. I am the creatrix. Idessa will create what I need to evolve in consciousness.
De amikor megjelenik a félelem, leállítom, és azt mondom, hogy nem, idessza, meg fog teremteni mindent, amire szükségem van ahhoz, hogy meg tudjam tenni a következő tudatosságbeni fejlődési lépést. Én vagyok a teremtő. And the fear goes away, because that is reality. És ettől elmúlik a félelem, mert a félelem illúzió. Does it mean that it won't come back? No. Ez azt jelenti, hogy ha egyszer elment, akkor sose jön vissza? Nem. No, the old fear don't give up that easily. Nem, a régi félelmek nem adják fel ilyen könnyen. But I am as tough and tougher than they are. I will not give up. De én keményebb vagyok, mint a félelmek, ezért én sem fogom feladni. And every time they show up, I make the switch. Stop 180 degrees. I am Idessa, and I will create what I need to evolve and transform in consciousness. Minden alkalommal, amikor megjelenik a félelem, akkor megteszem ezt a váltást. Megállok, 180 fokos fordulat, és azt mondom, hogy meg fogok teremteni mindent, amire szükségem van ahhoz, hogy fejlődjek a tudatosságomban. This being said, tudván ezt, yes, we can see already the financial collapse. It's there. It is at our door. When is it going to happen? I don't know. Igen, láthatjuk a pénzügyi összeomlást. Ez itt van a kapunkban. Hogy mikor fog megtörténni, nem tudom. Knowing this, I would not recommend to leave your money in the bank. Tudván ezt, nem javasolnám, hogy bankban tartsuk a pénzünket. I may store some water and some food for several months. Lehet, hogy néhány hónapra elegendő élelmet és vizet elraknék. This is obvious. It's right there, right now. We're in it. Ez nyilvánvaló, ez ott van, és benne vagyunk. But don't forget, those are practical, physical things to do. De ne felejtsük, hogy ezek gyakorlatias fizikai dolgok, amiket meg tudunk tenni. But the main thing, definitely and by far, is the consciousness of what's going on, and that I am the creatrix of what is going on and what will happen to me. De a legfontosabb dolog az a tudatosság. Tudatosság arra, hogy tudom, hogy én vagyok a teremtő, és én teremtem azt, ami történik velem. Then I do not see the end of this humanity as a disaster, but as an opportunity to grow and become who I am. Így ennek az emberiségnek a végét nem kudarcként vagy katasztrófaként élem meg, hanem lehetőségként, hogy nőjek. So I stopped fighting it. I stopped fighting politicians, bankers. I stopped, but I also stopped collaborating with them, with the old system. Ezért nem harcolok a bankárokkal, nem harcolok a politikusokkal, de már nem is működök együtt velük, nem működök együtt a régi rendszerrel. Then there's no, how would I say, why wouldn't I make this period a joyful period of my life? Miért ne tehetném ezt az időszakot életem egy örömteli időszakává? It's exciting. Izgalmas. And let's rejoice that we have decided to incarnate at this time of humanity. És ünnepeljünk, hogy az emberiségnek egy ilyen időszakában döntöttünk úgy, hogy inkarnálódunk. It's the most exciting period that has ever been. Ez a legizgalmasabb időpont, vagy időszak, ami valaha volt. So let's enjoy it. Élvezzük ezt. Did this answer your question? Válasz ez a kérdésre. Does
Szerintem igen. Yes, I think it did completely. Thank you very much. And if possible, let's go to the second question. Menjünk akkor a második kérdésre. Én szeretném feladni az állampolgárságot, amit már meg tudtam tenni a büntetés nélkül, azt már megtettem, de hogyan tudnék olyan területeken visszavonulni az állampolgárságból, amit büntetnek? A társadalombiztosítás kötelező, így ezt még nem tudtam feladni. Félek a büntetéstől. The second question is that I am mostly interested in cancelling citizenship. What I was able to do without punishment, or without penalty, I already did. Can I make steps in areas that are penalized? Health insurance is mandatory, so I was not able to leave it yet. I am afraid of punishment. What can I do? All right. Citizenship, letting go of citizenship is the very last step in our evolution of consciousness. Az állampolgárság elengedése a tudatosságbeni fejlődésünk utolsó lépése. The first step is definitely, if you go in booklet number 10, there are three major steps. The first one is letting go of the spiritual, and maybe wrong, but the spiritual attachment to a religion, to a spiritual tradition, to a theism, which is the same, to science, to all the Ross. Ahhoz, hogy meg tudjuk tenni ezt a lépést, a 10-es társadalom kötet végén van egy 3 lépésből álló folyamat. Az első lépés, hogy elengedjünk mindenfajta kötődést és köteléket egy spirituális irányzat, egy vallási irányzat felé, az ateizmus felé, a tudomány felé, vagy bármi, ami a VRSTTS-hez kapcsolódik. Because in any of those situations, I am a disciple of a master. We're still in separation. Mert az előbb említett kötelékek mindegyikében én mindig egy mester tanítványa vagyok. Megvan ez az elkülönülődés. Even atheism, which says I don't believe in any god or religion. Még az ateizmusban is, ahol azt mondom, hogy én nem hiszek abban, hogy egy vallás részese vagyok. Atheism is the same thing as religion, but it's just the other side of the medal. Az ateizmus az ugyanolyan, mint a vallás, csak ugyanannak az érmének a másik oldala. And then what do I believe in? They believe in science. Akkor miben hihetek? Hihetek például a tudományban. And science is the rule, is the law, and they are disciples of the science. Itt a tudomány az Isten, vagy a megmondó, és vannak azok, akik követik azt, amit a megmondók megmondanak. So, any time, any moment, there is separation between a guru, even a guru or a god or whatever, a master, and the disciple or follower or believer. There's separation, and this is the first thing to let go of. Bármikor, amikor különbözőség vagy elválasztódottság van egy guru, egy vezető, egy isten, egy mester és a tanítvány, a tanuló, a követő között, akkor ez első, amit meg kell szüntetni. How do I let go of that one? Hogyan engedjem ezt el? By being aware, conscious that the real master, the real whatever, the real sovereign is inside me. Azáltal, hogy tudatára ébredek annak, tudatossá válok arra, hogy az igazi mester, az egyetlen szuverén erő, az bennem van. And when I realize that I am the sovereign, which is my soul is the sovereign, and my body is the disciple. És amikor realizálom, hogy a lelkem, én vagyok a szuverén, és a testem a tanítvány, and I give priority to the sovereign soul over the body, the physical, the three bodies, the body. És a
prioritást a szuverén lelkemnek adom, és nem pedig a három testem valamelyikének, practically that means that the body obeys the soul, akkor ez a gyakorlatiságban azt jelenti, hogy a test engedelmeskedik a léleknek. This is the way to make union, the union between the body and the soul. Így tudunk egyesülést létrehozni a test és a lélek között. No more separation. Itt már nincs elkülönülődés, nincs elválasztódás. The war is over. Megszűnik a háború. And that's how fear goes away. És így tud megszűnni vagy elszállni a félelem. Every time I remember, come back to reality, I am the creatrix and the creature. Minden alkalommal emlékeztetnem kell magam. Én vagyok a teremtő, és én vagyok a teremtett. And the creature obeys the creatrix. És a teremtmény engedelmeskedik a teremtőnek. This is the first step. Ez az első lépés. And I would say that the people, religious people, are the ones who are the best believers, but most difficult to change. They will not let go of their God, whoever the God is. És azt mondanám, hogy a vallásos emberek, a legjobb hívők, de ők változnak a legnehezebben. Ők nem hajlandók elengedni az Istenüket. Because they have faith that a savior, an external savior, will take care of them. Mert mélyen hisznek abban, hogy egy külső megmentő majd mindent elintéz számukra. So they have faith and confidence, which is what we need, but they have it in an external authority instead of inner authority. Ezért nekik hitük és magabiztosságuk van, és pontosan erre van szükségünk. A probléma az, hogy ez a hit és magabiztosság egy külső hatóság, és nem pedig a benső hatóság felé van. So this goes for the first step. The second step is letting go of animality. Ez az első lépés. A második lépés az állatiasság elengedése. So what is animality? Mi az állatiasság? Well, it's everything that belongs to the animals and that we still use. Állatiasság minden, ami az állatoké, az állatoktól ered, de még használjuk mi is. And practically, what does it mean? Well, it means family and all the human, what we call the human needs, which is, for instance, Maslow's needs, if you've heard about this. All those needs are animalistic. Állatiasság például a család, és minden állatias, amit mi emberi szükségleteknek hívunk. Ha például hallottatok Maslow szükségleteiről, azok is állatias szükségletek. And of course, the biggest step in this is family. És természetesen a legnagyobb lépés ebben a család. This is the biggest issue, and I would say that attachment to the family, to the people, to the habits, to the culture, to the language, to the way of doing things is very hard to let go of. Ez nagyon kritikus, és úgy látom, hogy a ragaszkodás a családhoz, a nyelvhez, a területhez, a dolgoknak egy fajta módjához nagyon erős és nagyon nehéz elengedni. And if, for instance, what we call love, which is the couple, people, the man and the woman, they love each other and they love their children. All this is totally false. Például, amit szeretetnek hívunk, hogy egy férfi és egy nő szereti egymást, és szeretik a gyerekeiket, ez mind teljesen hamis. If you want to be true, call them attachment. I am attached to my children. I am attached to my husband. I am attached to my wife. I am attached to my family. Those are ties, but that is not love.
Ha őszinték szeretnénk lenni, akkor ezt hívjuk ragaszkodásnak, vagy összeköttetésnek. Ragaszkodom a gyerekeimhez, ragaszkodom a férjemhez, ragaszkodom a feleségemhez. Ezek kötelékek, de nem szeretet. Right now, we are going through a major dismantlement of family with the New World Order regulations. Jelenleg az új világrend szabályai miatt a család, mint rendszer szétosését vagy szétolvadását láthatjuk. The UN right now is coming up with a proposal giving sexual rights, about sexual rights for all the adults and children aged 10 and more. Az ENSZ most készít elő egy javaslatot, ahol szexuális jogokat ad minden felnőttnek és minden gyereknek is, aki 10 éves vagy annál idősebb. And this is the door wide open to pornography, to pedophilia, to sexual abuse in every form. Ez szélesre tárja az ajtót a pornográfia, a pedofília és a mindenfajta szexuális megerőszakolás előtt. So what's going on right there? Mi történik itt? Well, UN, you have to know that UN is the open face of a dark face, which is the New World Order. Az ENSZ az arca az új világrendnek. And there's only one goal with the New World Order, which is big financiers, big money running the world right now. És az ENSZ-en keresztül a nagy pénz irányítja az világot. Their only goal is to make us turn human beings into permanent, obedient slaves forever. Az egyetlen céljuk, hogy az emberi lényekből örök és teljes mértékű rabszolgákat neveljenek. And stop by all means are becoming the eidetic being that we are. És hogy minden módon megakadályozzák, hogy azzá az idesszai lényé válhassunk, akik valójában vagyunk. So one of the ways of doing it is to promote sexuality and have children involved in sexual behavior as early as possible. Az egyik módja ennek, hogy támogassuk, promótáljuk a szexualitást, és hogy a gyerekek már a lehető legfiatalabb kortól részt vegyenek a szexualitásban. So what are we going to do with that? Mit fogunk tenni ezzel kapcsolatban? Well, we cannot fight at the New World Order. Nem tudunk harcolni az új világrenddel. The declaration will go on, it will be voted, it will be accepted. Ezt a javaslatot meg fogják szavazni, el fogják fogadni. And remember that we are at the end of humanity. Emlékezzünk, hogy az emberiség végénél járunk. And when a species is about to die or to disappear, És amikor egy faj a kihalás szélén áll, everything that has to go away is exacerbated. minden, aminek meg kell szűnnie, az eltúlzódik. And this is what's going on with sexuality. És ez történik most is a szexualitással. So in practice, that means Tehát a gyakorlatban ez azt jelenti, letting go of sexuality. hogy elengedjük a szexualitást. Now, sexuality requires two people, unless you talk about masturbation, but usually it's between two people. A szexualitáshoz 2 ember kell, kivéve ha a maszturbációról beszélünk, de általában 2 ember kell hozzá. It's a man and a woman most of the time. Általában vagy az esetek nagy részében talán egy férfi és egy nő. And what is the need of each one of them? És mi a kettőjük szükséglete? The need for the man is sex, is to have sex, which is a very important need for the male. A
férfi, a hím szükséglete, hogy szexeljen, ez számára egy nagyon fontos szükséglet. Because this is our animalistic, it doesn't belong to us, it belongs to animals. Ez állatias, ez nem hozzánk tartozik, ez az állatokhoz tartozik. And that the strongest male inseminates all the females. A legerősebb hím termékenyíti meg az összes nőstényt. And on the other hand, females also have a very important animalistic need, which is making babies. A másik oldalt, a nőknek is van egy nagyon erőteljes állatias szükségletük, ez pedig az, hogy gyerekeket szüljenek. But that doesn't belong to us. De We are creatrix and creatures. Creatures, I mean, we create, we don't reproduce. De ez sem hozzánk tartozik. Mi teremtők és teremtnők vagyunk. Mi teremtünk, és nem pedig szaporodunk. So the way we do it is the animalistic way. Ezért mi ezt az állatias módon tesszük. This is not who we are. Ez nem az, aki mi valójában vagyunk. Reality is that we create ourselves. A valóság az az, hogy mi teremtjük saját magunkat. Vagy mi magunk teremtünk. But you tell me, no, I mean, I had children, I delivered children, I know what it means. And that's not true. Go ahead. Mondhatod, hogy nekem voltak gyerekeim, én szültem gyerekeket, és ez nem igaz. It's not true in this world where we live. Absolutely. We behave like animals behave. Ez nem igaz abban a világban, ahol mi jelenleg élünk, mert mi most még állatokként élünk és állatokként viselkedünk. But in our process of transformation, we have to let that go. De az átalakulásunk folyamata során ezt el kell engednünk. And that is a very big step, a very, how would I say, difficult step to consider for men as for women. Ez egy nagyon nagy lépés, nagyon nehéz lépés, amit meg kell tenni a nőknek és a férfiaknak is. For men to stop having sex and for women to stop wanting and having babies. A férfiaknak az, hogy ne akarjanak szexelni, a nőknek pedig, hogy ne akarjanak gyereket szülni. And thanks to the UN, we are not only to the UN, to this sexuality has come to such a point that it's just unbearable. És az ENSZ-nek, illetve az összes többi intézkedésnek köszönhetően kezdünk eljutni oda, hogy a szexualitás lassan kibírhatatlan lesz. And it started with the Kinsey report in the 1950s, and it's just been planned to become that the children are totally sexualized even very young. Ez a Kinsler jelentéssel kezdődött az 1950-es években, és azóta tervszerűen, tematikusan igyekszik elérni, hogy a gyerekek egy nagyon fiatal kortól fogva szexualizálódjanak. So that we can maintain people in very low vibrations, which are animalistic vibrations. Hogy így nagyon alacsony, nagyon állatias rezgésekben tudjuk tartani az embereket. So this is a major issue, but when we talk about animalistic needs, there are plenty more. Ez egy nagyon fontos téma, de számos másik állatias szükségletről is beszélünk. Just think of the chart that's in booklet 7 about health, where the chart where we have the needs that refer to the conflicts, that refers to the German New Medicine. Csak gondoljunk végig a 7. füzet közepén található ábrára, ahol láthatjuk a félelmeket, a szükségleteket és az új medicina szerinti tüneteket, vagy eddig betegségeknek gondolt folyamatokat. And it is those needs that make us sick.
Ezek a szükségletek betegítenek meg minket. Those needs that make us age. Ezek a szükségletek hoznak létre öregedést. And those needs that make us die. És ezek a szükségletek ölnek meg minket. Whereas reality is that we are perfectly healthy, we are ageless, and we are immortal. Míg a valóság az, hogy mi tökéletes, korlátlan egészségben élünk, kortalanok vagyunk, és örökké élünk. So there is a lot to do and let go in that category when I talk about the second step being the animalistic needs. Úgyhogy itt a második lépésre nagyon sok mindent kell végig dolgoznunk, és nagyon sok mindent kell elengednünk. Amikor a második lépésnél az állati szükségletekről beszélek. When those two categories are fulfilled, if I can so, are transformed. Amikor ez a két kategória átalakul, then comes the third one, which is citizenship. Akkor jön a harmadik, ami az állampolgárság. Citizenship has to do with, again, becoming who I really am. Az állampolgárságnak ahhoz van köze, hogy azzá váljak, aki én valójában vagyok. I am the supreme authority. It's within me. Én vagyok a legfelsőbb hatóság. Ez én bennem van. We still believe that the country is sovereign, or that the king or queen is sovereign, or that the government is sovereign, or the state is sovereign. Még mindig abban hiszünk, hogy az országunk szuverén, hogy a király vagy a királynő szuverén, vagy hogy az állam szuverén. And because we believe that, we give our power away and our money away. We give them our power and our money. És mivel ebben hiszünk, ezért átadjuk nekik a hatalmunkat és az erőnket, a pénzünket. And they rule over us. És ők uralkodnak felettünk. Of course. Természetesen. So we are in a relationship of master and slave. Ezért a mester és a rabszolga kapcsolata van köztünk. Whereas the reality is that we are the sovereign and we are the obedience. We are the authority and the obedience. Míg a valóság az az, hogy mi vagyunk a szuverén erő, és mi vagyunk az engedelmeskedő lény is. Their sovereignty is false. It doesn't exist. Az ő szuverenitásuk hamis, nem létezik. The only sovereignty is within. It is our soul. Az egyetlen szuverenitás bennünk van, a lelkünk. So of course when I do not believe in their sovereignty, and I don't believe in my slavery anymore, I let go of sovereignty. I let go of slavery. Természetesen, amikor már nem hiszek az ő szuverenitásukban, és nem hiszek abban, hogy én rabszolga legyek, akkor ezt el tudom engedni. And slavery is citizenship. És az rabszolgaság maga az állampolgárság. When I reach this step, third step, amikor elérem ezt a harmadik lépést, the majority of my needs, whatever they are gone. A szükségleteim nagy része megszűnik. So fear is much less than it used to be. Tehát sokkal kevesebb a félelem, mint amennyi régebben volt. For instance, I see lots of people who are courageous and will fight the system. Nagyon sok embert látok, akik bátrak és harcolnak a rendszerrel. But when the threat comes to their children, they are being threatened of having their children penalized. De
de amikor megfenyegítik őket azzal, hogy a gyerekeikre mérnek csapást, they give up. akkor feladják. If you see, because the attachment to the family, to the children is so great that they cannot consider letting this go. Mert oly hatalmas a család iránti ragaszkodás, a család iránti kötelék, hogy fel sem merül bennük, hogy ezt elengedhetnék. I remember when I wrote the Medical Maffia. Emlékszem még, amikor megírtam az Egészségügyi Maffiát. I was sure I was going to be killed. Biztos voltam benne, hogy meg fognak ölni. That was fine with me, but I had one problem with that idea. Ezzel én személyesen rendben voltam, de volt egyetlen problémám ezzel kapcsolatban. Is that it was that they would go after my children to penalize them. Az volt, hogy a gyerekeimre is rászállnak, és őket is megbüntetik. So I got them together. Ezért összehívtam őket. And I told them, és elmondtam nekik. You have chosen a dangerous mother. Egy nagyon veszélyes anyát választottatok. And you will have to cope with it. És ezt meg kell, hogy tudjátok oldani. Because I will never come back on what I said and what I wrote. Mert soha nem fogom visszavonni, amit mondtam, vagy amit írtam. So that was my fear. You see, and I faced it right at the beginning because I would have been in a very stressful situation if it had happened and I had not talked to them before. Ez volt az én félelmem. És igyekeztem ezt az elején szembenézni ezzel, mert egy nagyon stresszes helyzetbe kerültem volna, hogyha nem tudtam volna beszélni velük már az dolog legelején. So it's so important to heal our fear one after the other before addressing this third step, which is the citizen, letting go of citizenship. Ezért nagyon fontos meggyógyítani a félelmeinket, mielőtt a harmadik lépéssel, az állampolgársággal foglalkozunk. Now, there is, talking about letting go of citizenship, there are different steps in that category also. Az állampolgárság elengedésével kapcsolatban is több lépés van. And I don't want to go through this, it would be too long, but it's well explained in booklet 10. You will find them in booklet 10. És nem szeretnék átmenni ezeken, mert túl sokáig tartana, de a 10-es társadalom kötetben ezeket megtalálod leírva. And one of the major things is letting go of property. If you have any property, it will be seized. Az egyik legfontosabb dolog, hogy engedj el minden tulajdont. Ha van bármilyen tulajdonod, akkor ezt el fogják venni. So the way to face that situation is not having any property. Ezt úgy tudod elérni, hogy ne legyen semmilyen tulajdonod. Don't be owner of anything. Ne birtokolj semmit. Stop doing business with the banks. Ne üzletelj a bankokkal. And so on and so on. There are basic things to do that you can start doing now. És a többi, és a többi. Ezek nagyon alapvető dolgok, amiket meg tudsz tenni már most. And then we always remember the 3 sticks, because we are afraid. Let's remember what we're afraid of. És mindig emlékezzünk a 3 botra, mert félünk, és emlékezzünk arra, hogy mitől félünk. And the first stick is of punishment. I'm talking about punishment. The first stick is exclusion. Az első bot az a kizárás. Exclusion means that my friends won't talk to me anymore. My family won't talk to me, or I'll be excluded from the groups, from my job, my friends, family. That's the first stick. And this first stick does the job in 95% of the time. A
kizárás az azt jelenti, hogy nem fog velem többé szóba állni a családom, nem fog velem többé szóba állni a barátaim, vagy a munkatársaim, vagyis, hogy nem fogok tudni részt venni egy adott körben. És a kizárás az esetek 95%-ában elég. And that stick you can do right now. You can take care of this stick now, because being different is not easy. És ezzel a bottal már most meg tudsz birkózni, mert az, hogy más vagy, nem könnyű. It's easier. Conformity is much easier. You're doing like the others, not being different, going with the crowd. A konformitás, a tömeggel együtt haladni, az árral együtt úszni, sokkal könnyebb. So this first stick can be addressed right now. Ezt az első botot már most tudjuk kezelni. And tell people about what you know, who you are, and what you think, and how you behave. Say it out loud. És mondd el embereknek, hogy te mit gondolsz, mondd el, hogy te ki vagy, és hogy te milyen elveket képviselsz. Ezt mondd ki hangosan. Omerta, what's called omerta, secrecy, is the biggest weapon that the New World Order uses currently. Az omerta, a hallgatás törvénye az új világrend legerősebb fegyvere. The second stick is dispossession. A második bot az a megfosztás botja, az eltulajdonításé. And dispossession is, yes, having your goods, your property, your titles, whatever you own, having it taken away. Ez azt jelenti, hogy megfosztanak téged a tulajdonodtól, a rangodtól, a titulusodtól, az engedélyeidtől. For instance, if you work for a company, they will seize your salary, your income, your wages, they will seize it. Például, hogyha egy cégnek dolgozol, akkor eltulajdonítják, vagy megfosztanak téged a fizetésedtől. This is very important to consider before you make any move in that direction. Nagyon fontos végig gondolni, bármi ilyen irányú tett lépésed előtt ezt a jelenséget is. And the third stick is I don't recall. Anyway, it's being put in jail. A harmadik bot az az eltávolítás, hogy börtönbe raknak. Or being killed. Vagy hogy megölnek. Again, if I'm afraid that fear of jail is the fear of prison is very important. Ha félek, akkor a börtöntől való félelmem nagyon fontos. I have a friend, a lawyer friend, who says that people, if they're threatened of jail, they will comply anytime. Van egy ügyvéd barátom, aki azt állítja, hogy ha az embereket megfenyegetjük a börtönnel, bármibe beleegyeznek. Well, jail is not the end of the world, and even if it's being killed, if it's death, death is nothing. It's just like, you know, when I dream, I die. It doesn't mean anything. I am the soul doesn't die, and I remain. The soul remains, so my being remains. A börtön nem a világ vége. Még ha meg is halok, az is egy kis semmiség csupán, mert mindig, amikor lefekszem aludni és álmodom, akkor is meghalok. A lélek soha nem hal meg. A lélek örökké él. So those are the three sticks that really can help you with facing, well, identifying the fear. Ezek tudnak neked segíteni abban, hogy szembenézz és beazonosítsd a félelmeket. And facing the fear. És hogy szembe tudj nézni velük. And healing the fear. És meg tud gyógyítani a félelmeket. This is very important. So all those, they may seem small and petty. És ez nagyon fontos, és ezek a dolgok, amik nagyon
picinek és mindennaposnak tűnnek. But they are very important for some people. De ezek nagyon fontosak néhány embernek. So see your fear, identify them, love them, and heal them. Lásd meg a félelmet, azonosítsd be, szeresd és gyógyíts meg. And healing takes place only when I do it. Action is required for healing. És a félelem meggyógyításához elengedhetetlen a tett. Csak akkor tud valóban meggyógyulni a félelem, amikor meg is cselekszem azt. For instance, lots of people have family secrets. They don't want to say it. Például nagyon sokaknak vannak családi titkaik, amik nem akarnak kimondani. They even say, well, if I say it, my mother will die, for instance. Még van, aki azt mondja is, hogy én ezt nem mondhatom ki, mert anyám belehalna. This is the ego speaking. Your mother won't die if you tell the truth. Itt az ego beszél. Anyád nem fog belehalni, hogyha azért kimondod az igazat. So the truth is, I am afraid to say it. Az igazság az, hogy félek attól, hogy kimondjam. And I'm afraid to say it because of exclusion. Just the first few, the first stick. És miért félek ettől, hogy ezt kimondjam? Mert félek, hogy ki leszek zárva. Csupán az első bot. My mother will slap me, or my brothers and sisters will exclude me, or whatever. Well, the only way to heal it is to say it. Anyám meg fog csapni, vagy a barátaim, vagy a bátyáim, vagy nővéreim nem fognak velem többé szóba állni. Bármiről is legyen szó, mondd ki. So this is, I hope I answered that question. Remember that citizenship is really the very last step to go. Remélem válaszoltam erre a kérdésre, csak emlékezz, hogy az állampolgárság a legutolsó lépés. And number one, the most difficult to let go of is definitely the spiritual one. The second one is family. And the third one is citizenship. Amit a lehető legfontosabb elengedni, az először is a család, aztán az állatiasság, a félelmek, majd pedig az állampolgárság. I think that covers the subject. Azt hiszem, ezzel válaszoltam a kérdésre. Mindenképpen. Yes, definitely, thank you. Moving on to the next question, haladva a következő kérdésre, hallgattam egy spirituális tanítót, Gunagrinát, YouTube-on, és tőle hallottam, hogy Sri Aurobindo kidolgozta az integrál jóga útját, amivel el tudjuk érni a supramentális, vagyis elmén túli birodalmat. Jól értem-e, hogy az integrál jóga az út, a könyvek, ez van kiadó, stb., pedig az inspiráció, amik segítik a lélek csendes forradalmát? I was listening to a spiritual teacher, Gunagrina, on YouTube, and from the teacher I heard that Sri Aurobindo worked out the integral yoga, with which we can reach the supramental realm. So do I understand it correctly that integral yoga is the path, the books, Ghis books and other books of the Esvan Kiado, are the inspiration and help towards the soul's silent revolution? I didn't quite understand the question. Let me make sure that I get it right. Nem teljesen értettem a kérdést. Hadd bizonyosodjak meg arról, hogy jól értettem. This question wants to know if Aurobindo and the integral yoga is the path to supramental consciousness. Is that correct? Ez a kérdés azt szeretné tudni, hogy Aurobindo és az integrál joga az útja-e a supramentális területekhez. I think so, yes. I think this question relates to the connection between your work as Ghis work and the work of Aurobindo and the integral yoga.
Én szerintem ez a kérdés főként Ghis munkássága és könyvei és Aurobindo munkásság és integrál joga közötti kapcsolatra kíváncsi. Okay, I get it. They are the same and they are different. So they are the same. We will just talk about integral yoga and Perszonokrácia. Both are consciousness, truth consciousness, which is the what Aurobindo calls the supra mental consciousness, and what Perszonokrácia calls the eidesic consciousness. That is the same. We're talking about this new consciousness which is beyond division, beyond the mind, beyond separation. And this is exactly the same. Why are the words different? The words are different because when I came up with the Perszonokrácia, which is a consciousness, Perszonokrácia is that consciousness. Oh, I'm sorry, I forgot to stop. No problem. Go ahead. Ugyanazok, és ezek különbözőek is. Beszéljünk akkor a perszonokrácia és az integrál joga közötti kapcsolatokról. Ezek ugyanazok abban, hogy amit Sri Aurobindo az igaz tudatosságot supramentális tudatosságnak hívja, a perszonokrácia pedig idesszai tudatosságnak, mindkettő ugyanazt a valós vagy igazi tudatosságot írja le. Miért különbözőek akkor ezek a szavak? Azért különbözőek ezek a szavak, mert amikor létrehoztam én ezeket, please continue. Okay, then why are the words different? The words are different because when I discovered Perszonokrácia, which was there. We don't create anything, we discover things that are already there. Miért különbözőek akkor mégis a szavak, hogyha ugyanazt próbáljuk leírni? Mert amikor felfedeztem a perszonokráciát, és azért használom ezt a szót, mert soha nem hozunk létre semmi újat, csak felfedezzük azt, ami már ott van. Tehát amikor felfedeztem a perszonokráciát, I was totally ignorant and unaware of Aurobindo and the integral yoga. Akkor teljesen tudatlan voltam Aurobindo munkássága és az integrál jogával kapcsolatosan. So I gave those words to Perszonokrácia. És ezért ezeket a szavakat használtam a perszonokráciához. And then I discovered Aurobindo's works only 5 years later. Majd 5 évre rá ismerkedtem meg Aurobindo munkásságával. Even the big picture came out in 1995. A nagy kép című ábrámat, amit az Egészségügyi Maffia végén található, azt 95-ben alkottam meg. And it already had what we call the sovereign mare. This is the truth consciousness. És abban már ott volt a szuverén paripa, az igazság tudatossága. And if you look at the vibrations, it is not they are not the same as the other ones. És ha ott megnézed a rezgéseket, akkor azok nem ugyanazok, mint a többinél. They are pulsations. Ott nem folyamatos hullámrezgések vannak, hanem pulzációk, amiket vonalakkal jelképeztem. Because they are beyond space and time. Mert azok túl vannak az időn és a terem. And in that consciousness we create the world, the entire universe at every moment. És ebben a világban a teljes világmindenséget létrehozzuk minden pillanatban. There's no past, no future. Nincs múlt és nincs jövő. So it is exactly the same whether we call it eidesic consciousness or supramental consciousness is exactly the same. It corresponds to the wing mare. Pontosan ugyanarról van szó, akár supramentális tudatosságról beszélünk, akár idesszai tudatosságról, mindkettő a szuverén paripát írja le.
Now, Aurobindo had a job to do, if I can say so. He had a duty, or he came here to anchor this consciousness. Ha használtak ilyen szavakat, Aurobindo azzal a feladattal, küldetéssel vagy céllal érkezett ide, hogy lehorgonyozza ezt a tudatosságot. So he and the mother, this is what they did. Ő és anyával, a társával pontosan ezt tették meg. And because of their work, és az ő munkájuk miatt we now, 100 years later, most, 100 évvel később, we are ready not to anchor it. It's done. The job is done. Our job is to disseminate it. Készen állunk ezt szétterjeszteni, mert most már nem kell lehorgonyozzuk ezt a tudatosságot, ez már itt van, most már csak szét kell terjesszük. Diffuse it so that everybody knows about it. Ahhoz, hogy mindenki tudhasson róla. When I say, for instance, go on the top of the building, go on the roof and have a broad view. Ezért mondom azt, hogy mász föl az épület tetejére, menj föl a épület tetejére, és nézz körül onnan, nézd meg, hogy a tetőről milyen a kilátás. This is something that everybody can do. Ezt mindenki meg tudja tenni. So, Perszonokrácia's job is to popularize that very specific consciousness. Ezért a perszonokrácia dolga, hogy népszerűsítse ezt a nagyon határozott, meghatározott tudatosságot. So it's 100 years difference between both. Van egy 100 éves különbség a kettő között. And one applied to I repeat it because the first, the job, Aurobindo's job and the mother and Szeretném, their job was to anchor it into matter. Aurobindo anya és Szeretném munkája az volt, hogy lehorgonyozza ezt a tudatosságot az anyagban. This new consciousness was always there because it has always been and will always be. Ez az új tudatosság mindig is ott volt, mert mindig is ott volt mindenhol, és mindig is ott lesz mindenhol. But it would come in flashes. It would not stay. De csak pillanatokra érkezett meg, és nem maradt itt tartósan. So it needed to be discovered and anchored. Ezért ezt fel kellett fedezni, és le kellett horgonyozni. And this is what he and the mother and Szeretném did. Pontosan ezt tette meg ő és anya. Our job now, and it's not one person's job anymore. It's everybody's job. A mi munkánk, és ez most már nem egy ember munkája, hanem ez most már mindenki munkája, is to disseminate it, is to make everybody know about it. hogy terjesszük ezt a tudatosságot, és mindenkivel megismertessük. And to popularize it, to make people understand it simply. Hogy népszerűsítsük, és hogy egyszerű szavakkal más is megértse. And that's why Perszonokrácia uses drawings and sheep and the mare and charts. It is to popularize that knowledge. Ezért használ a perszonokrácia ábrákat és képeket, ezért vannak birkák és paripák. So that everybody has access to it. Hogy tudjuk népszerűsíteni ezt oly módon, amivel mindenki hozzáférhet. Now, it doesn't mean that we will become a wingmare out of a clear blue sky. Ez nem azt jelenti, hogy a semmiből hirtelen szárnyas paripák leszünk. There is a path. Ennek van egy útja. And this is the path of the big picture with the sheep, the white sheep and the black sheep and the sovereign mare and the wing mare. És ez a nagy kép útja, amit láthatjuk a fehér birkát, a fekete birkát, a paripát és a szárnyas paripát. And it is not an easy path. Ez nem egy könnyű út.
as we could see before, we talked about it, letting go of everything we're attached to. Erről már korábban beszéltünk, hiszen itt el kell engednünk mindent, amihez ragaszkodtunk eddig. And the ego doesn't like us to move in that direction, in the direction of transformation of consciousness. Az ego sem szeretné, hogy a tudatosság átalakulásának útjára lépjünk. And so the ego brings a great resistance. Ezért az ego egy nagymértékű ellenállást hoz. Resistance, revolt, giving up, whatever. Ellenállást, feldühödést, ellenszegülést, bármit. And it is not easy, and it requires a lot of determination, a strong decision and a lot of determination. Ez nem könnyű, ehhez egy erős döntés kell, és egy nagymértékű elköteleződés. I call it the 3Ds of the transformation, which is the decision, the determination, and the discipline. Én ezt a 3D-nek hívom, az átalakulás 3D-jének. Ehhez kell a determináció, az elhatározás, a döntés és a diszciplina, az önfegyelem. It requires really to surrender our whole person to the soul. Ehhez az kell, hogy az egész lelkünket átadjuk, megadjuk a lelkünknek. And this path is totally identical to Aurobindo's path. Ahhoz, hogy az egész életünket átadjuk a lelkünknek. Ez az út teljesen egyezik Aurobindo útjával. There's no difference, but the difference comes with the words. Some words are different. Ebben nincs különbség, a különbség a szavakban van. Néhány szó különbözik. But the approach is exactly the same. De a megközelítés pontosan ugyanolyan. Now we are 100 years later. We have the consciousness has evolved a lot in 100 years. 100 évvel későbbre járunk, és ez idő alatt nagyon sokat fejlődött a tudatosság. So that's why we don't live in an ashram or in a community or a group. No, it's an individual people. It's an individual path. Ezért nem élünk most már ashramban, vagy közösségben, vagy bármi másban. Az emberek egyre jobban tudnak a korunkban egyéniesülni. In ashrams you have a guru and disciples, but it's very different nowadays. Perszonokrácia has no guru, no disciples. When I say I talk as a person. I am the guru and the disciple. Egy ashramban guruk vannak, van egy guru és vannak tanítványok. De ma már nem erről van szó. A perszonokráciában én magam vagyok a guru, és én magam vagyok a tanítvány is. And if we apply this to politics, for instance, we just talked about earlier, politics, there's no sovereign. There's no sovereign. It doesn't exist. No state, no queen or queen, whatever. The sovereign is inside. Hogyan testesül ez meg a politikában? Mondok erre egy példát, ezzel éppen az előbb beszéltünk, hogy nincs igazi szuverén, mert nem az állam, nem az ország, nem a király vagy a királynő szuverén, hanem csak is az egyén. For instance, Aurobindo was very involved in politics. Aurobindo nagyon mélyen kötődött a politikához. And he achieved the independence of his country, of India. És ő érte el az országának, Indiának a függetlenségét. Which was a great achievement at that time. Ami egy remek teljesítmény volt abban az időben. But since then, lots of countries have achieved their independence. De azóta rengeteg ország kivívta a függetlenségét. The new step now is to achieve our own sovereignty, individual sovereignty. Az új lépésünk most
hogy elérjük az egyéni szuverenitásunkat. And it's just a continuity. Ez csak ennek a folytatólagossága. Continuity of the very same consciousness. Ugyanannak a tudatosságnak a továbbvitele. Does that answer your question? Válasz ez a kérdésre. Yes, I think it's perfect. Totally. Is there any addition you would like to, or additional question you would like to ask about this subject? No, I think it perfectly clears that up. Thank you very much. Az a kérdés, van-e még bármilyen plusz kérdésünk ezzel kapcsolatban? I have one last question, and it relates to health. Egy utolsó kérdésem van, és ez az egészséggel kapcsolatos. Nagyon sokan azt állítják, hogy a rákellenes diéták működnek, és különböző helyeken különböző diétákat találhatunk állítólagos sikerekkel. Mi a nézeted azzal, hogy a diéta rákot tud gyógyítani? Many people claim that there are different kinds of diets that can cure cancer, and they have a claimed success. What are your views on any kind of diet being able to cure cancer? Talking about religions, there's a new religion called diet. Ha már a vallásokról van szó, van egy új vallás, amit úgy hívunk, hogy diéta. A new diet comes out almost every month. Majdnem and havon it becomes találtok the új diet. diétákat. Majdnem havon találtok új diétákat. Raw food is now the queen diet, if I could say so. Most a nyers táplálkozás a diéták királynője, ha mondhatok ilyet. And so sugar was bad. Some people say sugar is good. Fat is bad, and some people say fat is good. We are looking for religions that has to do with religions doing with dieting. Diet religions. Először a cukor volt rossz, és most valaki azt mondja, hogy cukor jó. Aztán a zsír volt rossz, de most valaki azt mondja, hogy zsír jó. Újra vallásokat keresünk. Diétával kapcsolatos vallásokat. Keressük a diétavallást. We are all different. Mindannyian mások vagyunk. We are all different, and there's no rule that applies to everybody. És nincsen olyan szabály, ami mindenkire érvényes lenne. So where's the answer? Hol van a válasz? Well, the answer is inside. A válasz belül van. Listen to your body and trust yourself. Hallgass a testedre, és bízz magadban. There is no rule that applies to everybody. No way. Nincsen olyan szabály, ami mindenkire érvényes lenne. Semmiképpen. Same thing as with medical diagnosis. It doesn't exist. Ugyanez a helyzet az orvosi diagnózisokkal. Ez nem létezik. A diagnosis, again, is a box. We put ourselves into boxes, and we limit ourselves when we are unlimited. A diagnózis nem más, mint hogy betesszük magunkat egy dobozba, a korlátlanságunkat elvágva berakjuk magunkat egy korlátolt dobozba. And again, go on the top of the roof and see the broad view. Have a broad view where there's no more separation. És újra mondom, mász föl az épület tetejére, és a tetejéről néz körbe, lásd a nagy képet, ahol már nincs elválasztódottság. There's no good or bad food. Nincsen jó vagy rossz étel. I'm not talking about artificial food made by the New World Order people. I'm talking about the food. A food is a food. There's no good and bad food. És itt most nem a mesterséges ételekről beszélek, amit az új világrend emberei hoznak létre. Az igazi ételekről beszélek, és az igazi ételekben nincs jó vagy rossz. My body may need this food more than that food. Az én testemnek lehet, hogy nagyobb igénye van egy ilyen ételre, mint egy olyanra. Listen to your body. Ask your body. Hallgass a testedre, kérdezd meg a testedet. So that goes for nutrition. Ez a táplálkozással kapcsolatos.
But cancer is very seldom related to nutrition. De a rák nagyon ritkán kapcsolódik a táplálkozáshoz. I would even think that the body is never related to nutrition. Én még azt is merném gondolni, hogy a test soha nem kapcsolódik a táplálkozáshoz. It may be related to chemicals or to poisoning, but you know that the cancer, as Hammer has taught us, is related to emotions and thoughts. Kapcsolódhat ez mérgekhez, vagy különböző vegyi anyagokhoz, de maga a rák, ahogy Hammer munkásságából tudjuk, ez érzelmek és gondolatokhoz kapcsolódik. Hammer has been great in teaching us about the emotions that are targeted, that will target a specific organ. So the relationship between the conflict is what the fear we have inside the knees. Between the conflict, the relationship between the conflict and the organ is very well demonstrated. Hammer nagyon precízen kidolgozta a rendszert, hogy milyen érzelem, milyen szervre hat ki, és ezért milyen fajta rákról beszélhetünk. And he claims that we do not die of cancer, we die of fear and exhaustion. Még Hammer is kijelenti, hogy soha nem a rákba, hanem a félelembe és a kimerültségbe halunk bele. So how come that some people change their diet and their cancer goes away? Miért van az, hogy van, aki diétát vált, vagy rááll egy diétára, és ezért megszűnik a rákja? Well, it's probably because they changed something else in their life without being aware of it. Valószínűleg itt valami mást is megváltoztattak az életükben, anélkül, hogy erre külön felfigyeltek volna. For instance, I saw a woman lately. She had I think it was uterus cancer. Találkoztam egy nővel nemrégiben, és azt hiszem neki méh rákja volt. And she, after a while, she was treated, and then she gave up the treatment after a while. Egy ideig kezelték őt ezzel, és aztán abba hagyta a kezelést. And later on, she went for a checkup, and the tumor was gone. És később elment egy ellenőrzésre, és megszűnt a daganat. And that's very common. És ez nagyon gyakori. Well, this woman, she wanted a grandchild very badly, and all of a sudden she learned. One day she learned that her daughter, I think, was pregnant, and so she was so happy. That could be enough for the tumor to go. Ez a nő nagyon szeretett volna egy unokát. Majd egy nap megtudta, hogy azt hiszem a lánya terhes lett. És ez bőven elég ahhoz, hogy a tumor meg tudjon szűnni. One thing is for sure. Egy dolog is that biztos. One thing for sure is that no conflict, no disease. Hogy konfliktus nélkül nincs betegség. And no need, no conflict. És szükséglet nélkül nincs konfliktus. And no fear, no need. És félelem nélkül pedig nincs szükséglet. So every time I heal a fear, I get rid of the possible conflict and I heal the possible disease. Ezért minden alkalommal, amikor meggyógyítok egy félelmet, meggyógyítom a betegség lehetőségét is. This is why I'm a very practical person. I put so much emphasis on healing our fear. Én egy nagyon gyakorlati ember vagyok, és ezért fektetek ekkora hangsúlyt a félelmeink meggyógyítására. And that's why I invite you to see your fear, feel them. How do I feel a fear is the question.
És ezért hívlak meg arra, hogy lásd a félelmet, hogy érezd. Hogyan lásd Because- a félelmet? Because the body doesn't come up and say, I've got a fear, I've got a fear. It doesn't work that way. Mert a test nem jön oda hozzád, és nem mondja, hé, félek. Ez nem így működik. How does the body tell me that there's a fear to take care of? Hogy mondja el a testem, hogy van egy félelem, amit szeretnénk megoldani? It's just through our feelings. Az érzéseinken keresztül. And you know, we've talked about feelings before, and that's why they're so important, because your feelings, if they are not neutral, if I am not neutral about something, És az érzelmekről beszéltünk korábban, hogyha én nem vagyok semleges valamivel kapcsolatban, if I'm not neutral, I have a feeling either of expansion or of contraction. akár kitágulást, akár összehúzódást érzek, vagy kitérek a semlegességből, And this is the body telling me, go and have a look at this. There's a fear underlying it. itt ezzel a test azt mondja nekem, hogy menj, ezt nézd meg, van emögött, ez alatt egy félelem. So this is the way to know that I have a fear and to address it and go and find it and call it by its name. Így találhatom meg a félelmemet, így tudom kezelni ezt, és így tudom nevén nevezni. Now that I know that I have a fear and I call it by its name, I can address it, I can welcome it and not fight it, not deny it. Welcome it, love it. Most, hogy tudom, hogy van egy félelmem, ezért ezt üdvözölni tudom. Nem harcolok vele, hanem üdvözlöm, átölelem. And this is how I will be able to face it and just do it. This is the TLA recipe. Így leszek képes szembenézni vele és megtenni. Ez az IST recept. TLA stands for tell the truth. A for TLA, love the fear, and then action. Do it anyway. Az IST rövidítése az igazság, mondjam ki az igazat, félek, szeressem magamat a félelmemmel együtt, és szeressem a félelmemet is, majd pedig tegyem meg, amitől félek. There's a saying that goes this way. It says, feel the fear and do it anyway. Van egy mondás, ami azt mondja, hogy érezd a félelmet, de tedd meg akkor is. So, but again, do it progressively, in order. De sorrendben, fokozatosan tedd ezt meg. The ego wants to, sometimes the ego says, oh, I'm going to heal another fear, and wants to jump on the action while we may not be ready yet. Néha az ego már egyből a cselekedethez szeretne ugrani, amíg még nem vagyunk ehhez készek. So before you go into action, make sure, ask your soul, am I ready to do this? Mielőtt elérünk a cselekedethez, kérdezd meg a lelked, hogy készen állunk erre. And the soul will tell you. És a lélek el fogja mondani. And when the soul says yes, go and do it. És amikor a lélek azt mondja, hogy igen, menj és tedd meg. But your ego will find new explanations to postpone it. De az ego új kifogásokkal fog előjönni, hogy ezt miért halasszuk el. Just watch them. Just look at them. It's a game. It's a game. Csak nézd ezeket, lásd őket, és engedd őket el. Ez egy játék. Laugh at it, Nevess ezen, but keep going. de haladj tovább. And I think I will maybe come to an end with this, with the surrender. Talán ezzel szeretném befejezni, ez pedig a megadás. Because the surrender is giving up who I am not. A megadás az az, hogy feladom azt, aki én nem vagyok.
being a woman, a mother, a doctor, a this and that and so on. We're not none of this. Az, hogy egy nő vagyok, anya vagyok, orvos vagyok, ez vagyok, az vagyok, én ez minden vagyok. I just give up all those things and give it up to whom? I give it to my soul. Én csak feladom ezeket a dolgokat, és kinek adom fel? A lelkemnek. Because surrender means giving up everything. Giving up everything, but what is it in particular? What's the very thing that we give up? Mert a feladás azt jelenti, hogy feladunk mindent, de mi az, amit pontosan feladunk? And the very thing that I give up is my will, my free will. A szabad akaratomat adom fel. Human being has free will. Az embereknek van szabad akarata. What is free will? Mi a szabad akarat? It is the will, the possibility. Free will is the possibility for the body to choose its master, its sovereign. Akarat az az, hogy a test szabadon megválaszthatja a mesterét. And I can choose. The body, can choose to be the servant, if I can say so, of my ego or my soul. Én, a test választhatok, hogy mit szolgáljak, ha szabad ezt a szót használjam, az egót vagy a lelkemet. And surrender means the transfer of power from the ego to the soul. A megadás a hatalomátadást jelenti az egótól a léleknek. I give my will, decisional will, I give it to the soul. That means that I take it away from the ego. A döntéshozási képességemet átadom a lelkemnek. Ez azt jelenti, hogy elveszem az egómtól. And I would say that at this point in humanity, it is the most important thing to do, and it's simple. Azt mondanám, hogy az emberiségnek ezen a pontján ez a legfontosabb dolog, és ez egyszerű. We don't have to know everything, understand everything, get all the recipes. We need to be true in our decisional transfer of power. Nem kell megszereznünk mindent, nem kell megértenünk mindent, nem kell megkapjuk az összes receptet. Őszintének és igaznak kell legyünk az idesszai hatalomátadásunkban. In practice, A gyakorlatban. that means that I do not make decisions. My mind does not run my life anymore. Ez azt jelenti, hogy nem hozok döntéseket, már nem az elmém irányítja az életemet. I just wait for my soul to make it a decision and tell me what to do. Csak várom, hogy a lelkem hozzon egy döntést, és megmondja, hogy mit tegyek. That, I would say, that is very hard, but it is worth it. Azt mondanám, hogy ez nagyon nehéz, de nagyon megéri. If I had one thing that I could recommend as being simple and efficient, Ha egy dolgot javasolhatnék, ami egyszerű, de hatékony, is to make this transfer of power all the time. az az, hogy folyamatosan tegyük meg ezt a hatalomátadást. Folyamatosan adjuk át a hatalmat a lelkünknek. In every situation. Minden helyzetben. The moment my mind starts going like this, Bármikor, amikor így kezd járni az agyam, foreseeing the future, akarom látni a jövőt, preventing it or making it happen, akarok megakadályozni valamit a jövőben, vagy megtörténté tenni.
every time I see it, I stop and I just say, no, my soul, you have the power. Minden alkalommal, amikor ezt látom, akkor azt mondom, hogy nem, lelkem, nálad van a hatalom. And you will make the decision, and I will wait for this decision to come, and then I will do it. Dönts te, és ha meghozod ezt a döntést, én ezt meg fogom várni, és akkor meg fogom tenni. This transfer of power is so powerful, definitely powerful. I would definitely recommend this for everybody. Everybody can make this decision now and work at it. Ez a hatalomátadás nagyon hatalmas, nagyon erőteljes és nagyon egyszerű. Ezen mindenki tud dolgozni már most. And this transfer of power to the soul, the more I am sincere in doing it. Ez a hatalomátadás a lelkemnek. Minél őszintébb vagyok ebben, the faster my evolution of consciousness will be. Annál gyorsabb lesz a tudatossági fejlődésem. Otherwise, if I want to evolve fast, spiritually for instance, Különben, ha gyorsan szeretnék fejlődni spirituálisan például, well, this is my spiritual ego who wants to go fast. Akkor a spirituális egóm szeretne gyorsan fejlődni. And remember, always remember, the ego wants something or doesn't want something. És mindig az ego akar valamit, vagy nem akar valamit. And that could be I want to evolve faster. Ez lehet az is, hogy fejlődni akarok gyorsabban. And the ego always wants fast. The moment I want something fast, it is always the ego. És mindig gyorsan, mindig amikor gyorsan akarok valamit, az mindig az ego. And the more I evolve in consciousness, spirituality, consciousness, the smarter and becomes my ego. És minél jobban fejlődök tudatosságban, annál okosabbá válik a spirituális egóm is. And it even becomes spiritual. Akár még spirituálissá is válik az egóm. She's got plenty of spiritual tricks. Rengeteg spirituális trükkel rendelkezik. So, this is the sincerity is definitely the sincerity of the transfer of power, of my decision to transfer power from the ego to the soul. This is what will make will bring about a faster, and again, not to make it fast, but will bring about my evolution of consciousness. Az őszintesség, az, hogy őszintén át tudom adni a hatalmat a lelkemnek, fogja tudni létrehozni a hatalomátadást és a változást. And this is why we are on this planet for. És ezért vagyok nagyon izgatott. We incarnated just for that, to discover who we are and become who we are. Pontosan azért inkarnálódtunk, hogy felfedezzük, hogy kik vagyunk, és meg tudjuk azt is teremteni. All the rest is totally irrelevant. Minden más teljesen irreleváns. So let's go for it. Úgyhogy csináljuk. Did I answer your question? Válaszoltam ezzel a kérdésre? Yes, very much. I did not talk, I forgot to mention the importance of the mind over physical health. Elfelejtettem beszélni arról, hogy az elme mennyire a fizikai egészség felett uralkodik. I talked about the emotions, the vital body, but not the mental body. Beszéltem az érzelmekről, de nem a mentális testről. So the mind, I just want to add this before we go. The mind is very important. Mielőtt elmegyünk, még azt hozzá szeretném tenni, hogy az elme nagyon fontos. It is the one putting order in our body.
it's the leader, it's the big boss of the body. Az elme a test nagyfőnöke. Ő hoz rendet a rendszerünkbe. And it's important to be reasonable. This is the reason. Mine has the reason. Fontos, hogy meg tudjuk ezt érvekkel alátámasztani. Az elmének fontosak az érvek. So, because hogy észszerűek legyünk. These days there's a tendency to promote the vital body over the mental body. Van mostanában egy tendencia, hogy a érzelmeket helyezzük a mentális test fölé. No, give the mental body its priority. Nem, adjuk meg a mentális testnek a prioritást. But again, he's the one who has to let go of the decisional power and transfer it to the soul. De neki kell elengednie a döntési erejét és átadnia ezt a lelkének. So the mental body is a very important one, but it has to serve the soul and not the ego. A mentális test nagyon fontos, de neki a lelket kell irányítania, és nem az egót. A lelket kell szolgálnia, és nem az egót. Talking about health, if I have a mind that can understand what's going on, and that disease does not exist. In reality, there's no disease. Beszéljünk ezzel az egészséggel kapcsolatban, mivel a valóságban nem létezik betegség, ezért az csak az elmémben létezhet. I am the creatrix, and I am unlimited, and I am immortal, and a perfect health. So if I am sick, it's because I have forgotten who I am. Én vagyok a teremtő, és mindent én teremtek, halhatatlan és korlátlan vagyok. Tehát, hogyha beteg vagyok, akkor elfelejtettem, hogy én ki vagyok valójában. So the vital body can become very nervous and very scared with the illness manifesting the ailments, but no, the mind can remember, no, that the disease does not exist. It's just an inside disorder manifesting. A vitális test nagyon idegessé válhat, nagyon félhet a tünetektől, de emlékeznünk kell, hogy nem, ez ilyenkor nem történik semmi veszélyes, csupán megtörténik az, amit mi magunk teremtünk magunknak. A betegség nem létezik. So then I will not go to the doctor, I will not have chemotherapy, I will not have none of those. I will just go inside me and see what's going on there. Így nem megyek el az orvoshoz, nem megyek el kemoterápiára, hanem magamba szállok, és megnézem, mi történik magamban. And always remember to deal with the big boss. The big boss is inside. The soul knows. Keep talking and dealing with the big boss, not subordinates. És mindig emlékezzünk, hogy a nagyfőnökkel beszéljünk. Mindig a nagyfőnöket célozzuk meg, és ne a alkalmazottait. And again, I hesitate saying it because some people tell me you shouldn't say it, but I'll say it anyway. Don't go to the doctor. Hezitálok kimondani, mert sokan azt mondják, hogy ne mondjam, de azért elmondom, hogy ne menj az orvoshoz. Nice. He knows nothing. Az orvos nem tud semmit. Ezt orvosként állítom nektek. He can only make you. No, I will stop there. But you don't need to go to the doctor. That's it. Okay. Thank you very much. I think it was completely in depth. Thank you very much for your time and this opportunity that we'll be able to spend together. And I really hope that we can also get together in the near future. It's been a pleasure. I enjoy it a great deal, and I'm very grateful for having the opportunity to be with you today, even though I can't see you. I'm very grateful I can feel you,
and I'm very I'm delighted to be amongst you today. Thank you for the invitation. Thank you very much. See you. Bye. Goodbye.